Sziasztok srácok, én Exedek, és itt van már Matilla. Ali. És ez a Speedtest a sorozatnak a harmadik része, jól tudom. És ebbe egy igen egyedi kocsit hoztunk el, mert az oké, hogy van a ladáról Speedtest, de azért ebből a ladából nem nagyon tuningolnak ki az emberek. És ez Attilának a kocsija, ami mesél már el, mit tud pontosan. Hát ez 60-om chip van felszerelve, full extrás LSD-es rendszámos dudás. Magyarul full extra, meg minden. Full extra, minden. Igazából két Venom híján, majdnem maxos a kocsi. De így is eléggé jó, szóval akkor szerintem tudjunk egy tesztet, hogy mit megy, hogy megy. A kocsinak van egy hátránya, amit majd meg fog mutatni. Na, kicsit előrébb állunk. És akkor nézzük a gyorsulásen. Na, 3, 2, 1. 100. 200. És közel a vége. És itt a vége. Szóval a gyorsulás a baszott jó, nekem nagyon bejönöm, hogy ez a verda. Csak a hátránya az viszont nem más, mint ez. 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 Hogy nem tudsz vele kanyarodni, mert igazából úgy megborulsz egy szimpla kanyarodás során, hogy egyszerűen hihetetlen. Tényleg, semmit nem nyomtam. Kézifékkel kanyarodtam be, és akkor is már így eldobott konkrétan. De most itt megpróbálok simán kanyarodni, hogyha nem lenne itt ez a kocsi. Nézzétek. Simán kanyarodtam, és egyből kikapta a kereket. Ugye gondolom ezen lehet változtatni, hogyha kiveszed a Venomot, de igazából nem azért... Azt hiszem kerékvenomot kell kivenni, és felfüggesztést kell berakni, és akkor nem fog borulni. Nem fordítva? Nem. A kerékvenom van benne, és az borítja, mert túlságosan tapad. Ja. Na, igazából a kocsiról azt tudom elmondani, hogy magában a kocsi amúgy kurva feelinges verde, mert rohadt jól néz ki, főleg poligültetve, azt hiszem ez most pont úgy van. Ez teljesen. Ez teljesen. Ebben a szín, ez a szín nagyon passzol rá, szerintem ez rohadt jó, főleg amúgy két nyom is van alatta. És így rohadt jól néz ki. Magáról a kocsiról szívesen elfogadnám. De viszont olyan 400 ezer körül megy ez a Verda. Így full extra, meg 60-ommal. És ennyit számomra nem ér, hogy én megvegyem például ezt a Verdát. De igazából aki megteheti és nagy fannyi a ladának, vagy akármi, az szerintem egy rohadt jó választás. Ez a kocsi leginkább télen lesz keresett, mert elvileg ez a kocsi az, ami nem fog csúszni, hanem tapadni fog, mint a golyó, és nem fog borulni. És ja, igazából ez a Speedtest ennyi is lett volna, még egyszer kiúzatjuk a végére. Igazából szerintem a sorozatban az egyik legjobb kocsi most idáig, mert ideig ilyen sablonverdek voltak, nem ilyen... Hát szerintem ebből nincs is hát még egy ilyen. Nem ebből így. Pár darab van a szerveren. És ja, Attilának köszönöm, hogy kölcsönadta a Verdát, meg minden. Nincs. És a következő sorozatban egy olyan kocsival találkozunk, ami igazából még csak egyet láttam a szerveren. De szóval meglátjátok, szóval sziasztok srácok! Sziasztok!